Figyeltek? Minden, hogyha szavazással döntenénk el, aki a legtöbbet szavazza, akkor azt berakom, és azt fogjuk hallgatni. Na figyeljetek, minden héten fent leszek, és így, és akkor írjátok meg nekem kommentbe, ha fel vagytok nekem iratkozva, hogy mit rakjak be, és hogyha például azt mondjátok 10 vagy 20, hogy Rihanna, vagy Katy Perry, vagy tök mindegy, nem tudom, és 5-en pedig azt mondják, hogy David Guetta, vagy az, nem tudom, akkor viszont ugye a 20 a több, mint az 5 gond, nem mesélem ezt el nektek, ti okosak vagytok. Minden héten felrakok videót, ha megírjátok nekem kommentbe, mert hogyha akarjátok, hogy több videóm legyen, akkor ez lesz. Én például oda fogom írni, hogy legyen David Guetta, de írjátok oda a címét is annak a számnak, mert csak akkor tudom berakni, azt se tudom, hogy melyikről akartok, hogy például a Floor Tomitól a nem tudom mit, és akkor berakom például a Mizu, azt eddig nem akarjátok, mert nem tudtátok, vagy például hol van? Vagy hogyha izétől a Király Viktortól a fájat kéritek, akkor azt berakom, de végképp mondjátok meg annak a címét. Mint hogy ennek is itt megvan. Sziasztok!